hogy mászik, szakszerűen mászik. Mit? Devil. Devike. Ki van? Hát elfáradt most már. Ki van? Mi az a piros fény? Mi a... Nyúl azért is, nyúl érte. Engedd lejjebb, nyúl érte. Nem balhézol, de... Figyelj, balhé van. Nem. Új, és megtámad! És megtámadott a csivava. És megtámadott. Nekifutásból gyilkol, de miért mászik föl a karomon? Hát mint egy kígyó olyan. Na, még egy nekifutás. Na, olyan vagy, mint a kukszi, nyalsz össze-vissza. Most szeretek Olyan vagy, nyalni. mint a Bibi. Szeretek nyalni. Olyan vagyok, mint a csivava. Apám hívja, mert nem tudja a nevét megjegyezni. Devil! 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 Jaj, támadós csivava állásban van.